fogalmunk egy irodalmi és művészeti összeállítás a kor, a trianoni korról, következményeiről, a fehér terrorról, egyebekről, ahogy a korabeli és mai, néhány mai művészünk, költőnk, írónk látta. Mielőtt átadnám a szót Garai Robert színészrendezőnek, elmondom, hogy nagyon röviden elmondom, hogy tehát arról lesz szó, hogy látták a kortársak, hogyan értelmezték azt a kort. Elég nehéz volt a válogatás, mert rengeteg remek mű között kellett mazsoláznunk, és a mi 25 percünkben a következő szerzők fértek be. Azért mondom el a szerzőket, mert Garai Robert mindjárt a műveket fogja felolvasni. Tehát a szerzők Gábor Andor, Somjó Zoltán, Örkény István, Karinti Frigyes és Baranyi Ferenc. Ez lesz az irodalmi zenés összeállítás. Utána, mivel a művészethez tartozik, ugye természetesen a képzőművészet is, megkértük Rényi András művészettörténészt, hogy a képzőművészeten belül a Kossuth téri és egyéb ilyen Trianonhoz kapcsolódó művészi alkotásokról beszéljen, úgyhogy ez a két válogatás leginkább a kulturális életünk része. Köszönöm szépen, és hallgassák Garai Robertet. Szívváros, Kolozsvár, majd ott lakunk a szomszár, jöjj hátfélt havasztár, angyaltám, gyere már, légy sok-sok szerencsém, légy ott a karos merencsém, a szőke szomszár, és vízünk vár. Az édes merénység, a havasztal merénység, a bércek helyén, Kolozsvár, majd ott lakunk a szamosnál, hol minden piros-fehér szöldben jár. Roletárka. A tégla én, apám a malter. Tártház lesz, mi rajtam épül, mert én jól meg vagyok nevelve. A nemzet fenntartó elemnek velem van még sok drága neve. És én mindenre alkalmas vagyok már, mert én jól meg vagyok nevelve. Szép város Kolozsvár, majd ott lakunk a szomosnál, hol minden piros, fehér, zöldben jár. Névszámláló biztos uram fontos iratot hoz, és beállít Pollák Ignác kassai lakoshoz. Jó napottal kezdi szépen sima beszéde, Pollák zsidó nem is tudja, mit akarhat véle. Hát Pollák úr, eljöttem én önhöz, amint illik, megmutatni, jó polgár-e, hát erre most alkalma nyílik. Összeírtunk minden lelket a széles cseh földön, az előírt rubrikákat ezennel kitöltöm. Kezdjük el hát. És Pollák úr arcizma sem rándul. Nemzetsége? Ideírom azt, hogy cseh, Pollák úr. Nem vagyok cseh tisztelettel, se lelkem, se vérem. Miért írjunk be hazugságot? Ne azt írja, kérem. Népszámláló biztos uram nagyot néz Pollákra. Akkor zsidó, nem? De kérem. Ezt mindenki látja. Az már igaz, mondja Pollák, és mosolya rejtett. De vagyok én még valami, amit elfelejtett. Görnyet alakja kinyúlik, és dobbant a lába. Magyar vagyok, azt írja be abba a rubrikába. Szólt Pollák úr szép csendesen, szíve felé nyúlva. Legyen máskor is szerencsém majd néhány év múlva. Szép város Kolozsvár, majd ott lakunk a szomosnál, hol minden piros, fehér, zöldben jár. Hol minden piros, fehér, zöldben jár. 26-ban csúnya ősz volt, esős, szeles, lucskos, pesti ember dolga után gémberedve futkos. A házbérgond is súlyos volt 26-nak őszén, hát még az a téli ruha, meg a drága kőszén. Ifjaknak nem súlyos gond van így élni, oly kár. Egyetemre ballagott egy egyetemi polgár. Olyanféle
aki után csúnyát kiabálnak, egy szóval zsidónak hívják, vagy izraelitának. Egyetemen leül szépen 9 óra tájban, hogy előbbre jusson a magas tudományban. Egyik ember asztalos lesz, a másik meg doktor, mindegyiknek tanulni kell sokféle dologról. Hát, amint ott ülne szépen benne az egyik padba, jött ám egy-két szőke legény lármázó csapatba. Néhány fütykös meg olmosbot levegőbe lódul, takarodj ki! Követelték az ilyet zsidótól. Megijedt a zsidó MSZ-óra, hát ilyen dologra jó az egyetemi óra. De aztán, hogy tovább ült ott, érezte a vesztét, fütykösökkel, olmosbottal agyba főbe kezdték. Véres lett az orra, füle szeme meg a szája, a legények fölkapták, s kidobták az utcára. Egyetemi zsidó polgár hazafelé indul, a könyv összefut szemében szégyen szülte kint. Otthon aztán letörölte szeméről a könnyet, elővett a rozzant polcról 1-2-3 könyvet. És amelyen átkot szólt a zsidósága ellen, folytatta ő a tanulást ékes magyar. Szép város Kolozsvár, majd ott lakunk a Szamosnál, hol minden piros, fehér, zöldben jár. Körülbelül 110-115 év múlva egy szép nyári napon soron kívül megkondítják majd az ország összes harangjait. Sokan rá se hederítenek, pedig az a csengés-bongás az nagy változások hírnöke lesz. Addigra Visegrádon újjáépül az egykori királyi palota, sosem látott pompával, óriási termekkel, függőkertekkel. Az avatási ünnepségen azt jelzi majd a harangkongás, néhány aggastyának könyvben lábad a szeme. Valóban az lesz az a perc, az a nagy és régen esedékes perc, amikor véget ér az ezer éves pechszéria. Visegrád akkor már nem ennek a csöpp kis országnak lesz a székhely, hanem a Dunai Magyar Köztársaságnak, melynek 4 vagy 5 tenger mossa partjait. Dunainak azért fogják hívni a köztársaságot, nehogy összekeverjék egy másikkal, az Alsó-Rajnai Magyar Köztársasággal. Ez utóbbit akkor sem magyarok lakják majd, hanem kopott öltözékű, elnyűt alsórajnaiak, akik csak kavalából vették fel a magyar nevet. Le se lehet írni, milyen jó dolog lesz akkor magyarnak lenni. Elég talán annyit mondani, hogy a magyar szó, otthon 100-115 év múlva, igévé változik, mely addigra minden élő nyelve felszívódik, méghozzá kellemes jelentéstartalommal. Magyarni, franciául például annyit tesz majd, magamat jól leszopni. Spanyolul utcán pénzt találni, érte lehajolni, katalán nyelvjárásban. Könnyedén hajolgatok, amióta kínzó derék zsábámból kigyógyultam. És ha valaki Londonban így szól, I am going magyarni, vagyis szó szerint megyek magyarni, ez azt jelenti, ahhoz az isteni nőhöz, akit ott látsz, most oda megyek, megszólítom, belekaralok, hazaviszem, és itt egy csúnya szó következne. Más példa. Én magyarok, te magyarsz, ő magyarik. Mert ikes ige lesz. 7 civilizált nyelven, norvégül, görögül, bolgárul, baszk nyelven. Azt jelenti majd, ropogós kacsa. Eszel eszik, idegy uborka salátával. Miközben Jehudi Menuhin a csak egy kislányt húzza a fülembe. Továbbá, anyuka, mehetek magyarni? Magyarhatsz. Lettül azt jelenti, hogy egy kisfiú elkéreckedik a moziba, és az édesanyja némi habozás után elengedi, pedig a filmet csak 18 éven felüliek látogathatják. De hagyjuk a külföldet. Itthon is sok mindent másképp hívnak, majd például vanília helyett, mely idegen szó, a háború megy át a köztudatba, mint hogy régi jelentését amúgy el is veszítette. A visegrádi cukrászában, tehát a fagylaltos pult fölött ez lesz kírva: eper, puncs, háború, csokoládé. Hát így fogunk élni. Addig ezt a pár évet ki kell valahogyan bírni. Szép város Kolozsvár, majd ott lakunk a Szamosnál, hol minden piros, fehér, zöldben jár. Darutoll és Betlen kucsma, Magyarország véres kocsma. Proletárok pirosvéri csapra kérik, pintre mérik. Véres almon, véres álom, véres étek, véres tálon. Vadvidéken, Bőzbudában, vérkehelyben, vérkupában. Tiszturatnak vígmenázsi,
vérrel vidám hangulat. Tiszt urak, tiszt urak, tiszti gárda így mulat. Renyhesség bűnétül tiszt úr nagy munkában egyre tisztul. Dolgozik most, mint a béres, karja fel könnyékig véres. Munkás zargat, zsidót forgat, vért belőle bőven csorgat, lakcipője vérbe csúszik, húst gyalul ott, bőrt lehúz itt, ott botoztat, itt heréltet, és amott szemet szurat. Tiszt urak, tiszt urak, tiszti banda így mulat. Reggel óta verek, vágok, kimerültem kamerádok, ennyi rangos, gangos tetre, rágyújtok egy cigaretre. Működjetek, majd én nézem, nekem is lesz benne részem, hogy cigim ne ingyen szíjam, nesztek, itt a nadrág szíjam. Avval kössétek karóra fejjel le, mint a nyulat. Tiszt urak, tiszt urak, tiszti horda így mulat. Asszony vagy már, vagy csak lány vagy, jaj, cicám, de halovány vagy. Nosza, gyorsan le a blúzod, enj, milyen lassan húzod. Nem szoktad meg, itt a szoknyád, hamar lelkem, le a szoknyád, felsőt angot inget is le. Majd én meggyóntatlak frissre. Na legények, akiben van egy kis csókos indulat, tisztulak, tisztulak, tiszti csorda így mulat. Szól a nóta, járd a táncot, korbács ver rád ringyó ráncot, ha pucér vagy, dekacér vagy, meddig állod, tán acél vagy. Hányan voltak, csak egy század, és kivírtad? Hát ez gyalázat. Mit, hogy én is? Nem, nekem nem kell, nekem gyöngét szerelem kell. De hogy én is benne legyek, hóci a rejtpejcslimat, tiszt urak, tiszt urak, tiszti horda így mulat. Vérködön túl látok, látok, kamerádok, tudom, mi vár rátok. Nagy munkáért végső árul, csügge tiszt úr, csügg a fárul. Dunán innen, Tiszán is túl, ágon pusztul minden tiszt úr. Csillagosnyak egy se viszket, fákon finom fára tisztet, szellő lenget, lágyan penget, lakcipőn sarkantyúkat. Tiszt urak, tiszt urak, tiszti hulla. Szép város Kolozsvár, majd ott lakunk a Szomosnál, hol minden piros, fehér, zöldben jár. Ki kérdezett? Gréfába szólt rám valaki, mikor beszélni kezdtem. Ide jövett az utcán, láttam valamit, és eszembe jutott, hányszor volt már ez így, és mindig hiába. Pedig milyen egyszerű a dolog. Nekem mindig az volt az érzésem, hogy csak akkor kellene. Ki kérdezett? Így szakított félbe tréfából valaki, de én megkökkentem, és komolyan elhallgattam, és nem tudtam folytatni. Mi történt velem? Aztán nógattak, hogy hát mit akartam mondani, hiába, de egyszerre nevetségessé és értelmetlen ostobasággá vált az egész. Sokszor vagyunk így mondásokkal. Évtizedeken át mondjuk jó napot, és ajánlom magamat, és egészségére, és van szerencsém, és egyszer, évtizedek múlva odafigyelünk, hogy mit jelent ez a szó, és hirtelen, mint most is, szakadék nyílik meg a szó alatt. A szakadékon át ködés káosz egy pillanatra az élet szörnyű értelmetlensége. Ki kérdezett? Igaz is, ki kérdezett engem? Hogy van az, hogy erre még soha nem gondoltam? Soha senki nem kérdezett. Írtam és beszéltem, ágáltam és hadakoztam. Véleményem volt erről, meg amarról. Szóltam életről, halálról, szerelemről, költészetről, magamról, gyerekről és asszonyról és cserebogárról. Ügyeltem alanyra és állítmányra. Lenge jelzőre és komoly főnévre, rideg számnévre és igekötőre, névutóra, ütemre és rímre, hogy érthető és világos legyen, amit mondok. Egyetlen helyes formája a gondolatnak, hogy könnyen fogja fel és el ne veszítse többé, akit megajándékozok vele. Feladványokat oldottam meg, csomókat vágtam ketté, erőlködtem, hogy közelebb jöjjek a kezdethez és véghez, e két pólushoz, ahol soha még nem járt sarkutazó. De ki kérdezett? Nem mondom, jártak nálam is körkérdésekkel, ankétokkal, hogy mi a véleményem a divatról, és hol ebédeltem legjobban. De ezeket elhárítottam, kitérő választ adtam, nem volt mit mondanom. Legtalálóbb válaszaim, most veszem észre,
el sem hangzott kérdésekre zengtek fel. Miért csodálkozom hát a süket csöndben, hogy senki nem siet el vele? Legjobb tanácsaim annak szóltak, aki már elpusztult tulajdon hibájából. Miért csodálkozom, hogy senki nem követte? Ki kérdezett? Én megmondtam mindent előre. Én láttam a fenyegető veszedelmet. Láttam a sötét felhőt, tudtam a villámról, ami le fog csapni. Láttam őket születni és rohanni haláluk felé, láttam a bűnt, és megmondtam előre, ne így, ne ezt. Átok és gyalázat lesz belőle. Nevén neveztem a vackort, és az ízes gyümölcsöt. Megmondtam, mi van belül, miért nem válogattak hát, ahogy mutattam. Voltam helyettük a csatorna szennyében nyakig, és csattogott légcsavarom a tiszta felhők közt helyettük. Én elmondtam, mit láttam amott, mit gyötörődtem emit, milyen a bűzös aljaság íze, és milyen az illatos napsugáré. Hát akkor miért hemzseg még mindig a pocsolya boldogtalanok lelkétől, s miért magányosak a havas hegyormok? Én szóltam, hogy arra ne tessék menni. Én szóltam, hogy erre van az út. Hát akkor miért vannak telve a gödörök? Én táblát állítottam szabad úszók és lubickoló gyermekek közé. Miért puffadnak hát a hullák a víz fenekén? Én mindenre megfeleltem. De ki kérdezett? Senki se kérdezett, igazad van közbeszóló, nem is értek rá kérdezni. Mert megkérdezték a miniszterelnököt, hogy mi lesz a haza sorsa. És megkérdezték a kereskedőt, hogy mennyire adja. Megkérdezték a kalóriát, hogy fog-e kerülni. Megkérdezték a cápát, helyes dolog a vegetariánzum is. Megkérdezték a betegséget, hogy érzi magát. Megkérdezték a poloskát, hogy lehetne a vérontást elkerülni. Megkérdezték a tüzet, egészséges dolog a jeges zuhany. Megkérdezték a vizet, mitől szokott tűzbe jönni. Megkérdezték a madarat, hová repül a napot, merre száll. De ki kérdez az embert? Ki kérdezett Homérosz? Ki kérdezett Szokrátész? Ki kérdezett Buddha? Ki kérdezett Názáreti? Shakespeare, Goethe, Madács, Dante, Beethoven, Kant? Ki kérdezett? Ember, aki tudod. Ember, aki láttad, ember, aki nézted, figyelted, élted, tudtad, mielőtt volt, tudtad, mielőtt lett, ordítottál, hogy közeledik, de hát ki kérdezett? Megváltó Atyaisten, aki tudod, hogy lehetne elkerülni, mit kellene tenni, hová kellene fordulni, mit kellene csinálni, ki kérdezett? Ki kérdezett? Ne kérdezd! Ordítsd, ahogy a torkodon kifér, mert különben csönd lenne körülötted. Ordítsd magad a kérdést, hidd el a vízhangnak, hogy ő volt, s felelj a vízhangnak, hogy legalább a magad szavát halljad. Szép város Kolozsvár, majd ott lakunk a Szamosnál, hol minden piros, fehér, zöldben jár. Hitesd a bolhát elefántnak, hogy vércsének a szúnyogot. Tornádónak hitesd a bágyat alig lengő fuvallatot. S nem előled, hozzád robokkit űzöl, várva, hogy te védd meg, s nyugodtan eltaszíthatod, hitesd, azt veszti el hazánkat, aki háború ellen dohog, ki békességről prédikál, míg harcba hívnak a dobok, hallgatja sok lelkes tulok, s nem érzi híját láty kenyérnek, szeme kopogva is lobog, s korgó gyomorral is téged éltet. Hitesd, hogy a valóság látszat, élő kép a káprázatod, hitesd, törvényes a gyalázat, az, hogy a közvagyont lopod. Hisz téged szolgál rég a jog, nincs várki tyúk szemedre léphet, a nép kábítva tántorog, kifosztva is csak téged éltet. Herceg, hódolni nem tudok, nézd el nekem, hogy nem dicsérlek. A nyelvem sófra nem forog, kitépheted, némán se éltet. A hazám gazemberek bordéja, bűnök óla, az én hazámon átok ül, és nem tud letenni róla. Az én hazám tetvesek bekenték szörnyű varral, és csókolják bélpoklosok, s átfogják céda karral, az én hazám a tébolyi, mint Belzebub igazgat. És az én hazám mégis hazám, a vérem és a nyelvem, mindig hozzávok szítani át vágyon, célon elve.
s bár szégyen és bár iszonyat magyarként állni gáton, azt is, hogy nem vagyok magyar, csak magyarul kiáltom. Az én hazám fekete föld, mely véres vigaszt ad, magyar leszek még akkor is, ha érte felakasztat. Ross, Kolozsvár, majd ott lepünk a szomszrán, jöjj hát félt havasztán, adjatám gyere már, légy sok-sok szerencsét, légy ott a karos félencsét, a szőke szomszrán.